ki gyorsulni előre. Nagy gyors tehetségnek nem kell lenni. De, kedves Gábor, akkor 1 perc vagy a 6 perc indult? 6. Oké. Fogadjátok nagy szeretettel, hölgyeim és uraim, Bárdos Roland után László Gabi! Na akkor Gabikám, de szépen jön fel a motornak a hátulja, ez igen, gyönyörű. Mint a motornak lenne egy ormánya gyerekek, de természetesen ugye oda általában, nagy dinamikával gyerekek, de a nagy dinamikában benne van a hibázási lehetőség, nagyon szép, nagyon szép. Nagyon sok új versenyző van gyerekek, és nagyon sok a feltörekvő stunt rider, aminek nagyon-nagyon örülni kell, hiszen tényleg nagyon sokszor 6-7 versenyzőt látunk egy-egy bajnoki fordulón, de hát most bizony ez a 17-18 versenyző gyerekek nagyon föltette a mércét. És hát ez egy nagyon-nagyon jó szezonnyitó, és azt gondolom, hogy a Raffai Janiék, az ALT-esek, vagy a Nokta Balázsék bizony nagyon-nagyon jól döntöttek annak idején, amikor ezt a stunt riding sportágat barátaik nem azt mondom, hogy beengedték, hanem fontosnak gondolták, hogy legyen itt magyar bajnokság. Nagyon sokat küzdöttünk ezért, még itt volt az imént a Rákosi Eszter is, aki nagyon sokat tett itt a stunt riding sportágért, szóval tényleg jól tette az ALT-es, hiszen nézzétek körül, rengetegen átadott a kerítés környékén, és hát gyönyörű, szebb mutatványok. A László Gabi jelen pillanatban tisztelettel jelentem, hogy nem akar hibázni, és ez nagyon-nagyon jó. Ez nagyon-nagyon jó, nagyon szépen csinálja gyerekek. Nagyon szépen, tehát 2 pont a különbség az előbb látott kiváló Rolandos bemutatótól, úgyhogy de nézzük a Gabit, mert és ráadásul nem is könnyű mutatványokkal, tehát nem azt csinálja, hogy elkezd itt motorozgatni össze-vissza, és vagy 3-4 vagy 5-6 féle gyakorlatból lehozza a bemutatót, hanem bizony bevállal olyan dolgokat, amelyek nem könnyűek. Aha, például itt megint. Igen, nincs meg még az alapjárati fordulatszám. De gyönyörű! Lábátétel egy tapsol barátaim megérdemli! Ez a kutyák pszichoszexuális fejlődésének egy adott stádiumát jelzi, amikor már a híd kutyák nagyon szépen föl tudják. Gyerekek, még az is lehet, hogy majd itt az első traktusban lévő emberekre még nagyobb, azért van egy olyan 10 pontnyi különbség, azért a következő versenyző már Baranyi Tibor ilyen 31 környékén van, mindegy. Szóval nagy pushingolás van itt gyerekek az első traktusra is, mert ott egyetlen egy hiba bizony nagyon sok pontszámmal levonással járhat, és hát itt a hátsó traktusban, akik már itt a középmezőnyben vannak, László Gabi ugye a 19. környékén van, nem 19. környékén van, ami azt jelenti, hogy a középső traktus egyszerűen majdnem hibátlan gyakorlatot látunk eddig. A dinamikájával nyilvánvalóan lehetne még akár fejleszteni is, de nem szükséges gyerekek! Nem szükséges egy nagy tapsot, kérünk szépen! László Gabi! Hűha! Hoppá! Gyerekek! Mi ez? Erőállás vagy mi ez? Tessék, nem vagyok annyira jó, de mindegy. Lényegtelen, figyelj! Még egyszer! Azt a mindenségét! És ugyanezt kézben azt neki meg tud csinálni? Még nem próbáltam. De szerettem annak idején a középiskolában tornát, gyerekek, szertornában, de jó volt annak idején, de hát elmegyek is az idő. Na, gyönyörű, László Gabi gyerekek nem akar hibázni, de hát ne is a hibákról beszélgessünk, hanem arról, hogy bizony a feltörekvő nemzedék barátai nagyon szépen. Bizony, kormányérintés nélküli bedöntés szintén nem könnyű, ám bár nehéz, igen. Lábfeltétel, másik lábbal, nem mered? Belehagyjuk az hibába. Nagyon szépen csinálj gyerekek, nagyon szép. Nagyon jó ezt látni gyerekek, nagyon jó. Két, szerintem mondhatni azt, hogy felfedezetje van a stunt riding sportnak, a Bárdos Roli meggyőződésem és a László Gabi meggyőződésem. Természetesen a Boros Bence, Jobbágyi Peti, Balla Balázs előtt is le a kalappal, viszont ez a két srác most nem megmondom őszintén, valahogyan ilyen olyan dolgokat hoznak be, amely akár a nagyobb versenyzőket is képes lehet megszorítani, majd nyilván egy kicsi még nagyon sok gyakorlás, hiszen nagyon sok versenyző, aki itt most indul, és a felső traktusban tanyázik, azok bizony gyerekek ilyen túl vannak 10-15 éves gyakorláson. Angyal Zolival beszélgettem, hogy most vissza fog térni a Triumph Triple-el, amit bejelentettünk ugye itt egy olyan 4 órával ezelőtt. Gyönyörű, amit csinál a Gabi gyerekek! Gyönyörű, amit csinál! Hihetetlen!
Lehet, hogy azért könnyen neki a hátsó kerékkel menni gyerekek, mert az a lemez van vagy 10 kiló, ami föl van oda hegyezte neki, hogy a biztonság kedvéért nehogy érten hátra essen. Tehát ebben is azért különböző stílusokat látunk annak idején. Az elején még óriási nagy ilyen szögvasakkal vitték ki, legalább 50 centis kitámasztókat, meg ilyen azért, mert az emberek szerették volna azt a hangot hallani, amely akkor, amikor ilyenkor a tankon ülve elkezdik fölhúzni a motornak az elét, akkor lehet hallani, hogy leér a betonra ugye a kitámasztó, aztán így sokkal kisebbeket csináltak, valami ilyesmi a trend, nagyon pici, ennél kisebb ilyen hátsó kitámasztó, vas, ami épp, hogy csak meg tudja fogni. Igen, Gabikám, kurva vagyok, szóljál, menjek odébb, gyönyörű. Gyönyörű gyerekek, ez óriás nehézsége a gyakorlat, amit csinál. Ó, de szép! Hopp! De szépen csinálja bizony. Ó, még első kerékre is veszi gyerekek. Gyönyörű! Gyönyörű gyerekek! László Gabi eszméletlen, amit csinál. Nagyon szép. Hát kicsi a terület, nyilván azért most, hogy bele lehetett volna húzni még egy gázfröccsöt, és akkor mehetünk volna még tovább a tankon ülve. Ajajajajajajaj, tessék oda nézni! Tessék oda nézni!